Mit tennél, ha pontosan tudnád, mennyi időd van hátra? A birodalmi polgári szalonok konyhafilozófusainak gyakori szórakozása, hogy megpróbálják magukat beleélni abba, milyen lehet enkinek lenni. Az időutazás, mert az enkik képesek, azzal a ténnyel jár kézenfogva, hogy valamelyik fajtársa tanúságot tud tenni halálodról. Ha pedig ott van, és tud az időben és térben közlekedni, be is tud számolni neked róla még annak bekövetkezte előtt. Ha nem is közvetlenül neked, de valakinek, ez az elkövetkező napok könyve. Ha tehát egy enki tudni szeretné, mennyi ideje van hátra, hogy elrendezze dolgait, csak fellapozza a könyvet. Belegondolni is hátborzongató e nép barbár, pogány szokásaiba. Ha az időutazás képességével születtél, az első dolog, amit meg kell tanulnod az, hogy nem lehetsz adott időpillanatban több helyen. Mivel azonban te is halandó vagy, alaposan meg kell fontolnod, mikor és hol teszed, amit teszel. A második dolog, amit nem árt észben tartanod, a képességet szart se ér hatalom nélkül, akár csak a harag. A hatalmat pedig Szeolon, a Lail birodalom képviseli és gyakorolja. Az enkik mindkét alapszabályról megfeledkeztek. Örökké tartó háborúnak hívták a vallépésüket, de szánalmas ellenállásuk nem tartott örökké. Ábrándbérc bukásával ért véget. Kobalt király a parancsnokságnak. 1204 76 12. Megkezdem az ereszkedést. Vétel. Kobalt király a parancsnokságnak. 1204 76 12. Megkezdem az ereszkedést. Vétel. Vette. 1204 76 12. Kobalt király. A navigáció szerint a város fölé értünk. Ellengravitáció várható. 3, 2, 1, mostantól. A 22-es, kapd el őket! Kobalt király a falkának. 2 Merenstein 55-ön. Nem szeretnénk randevúzni velük. Vettem, Kobalt király. 20-as és 22-es. 2 Merenstein 55-ön, 54-en. A tiétek. Ez az! Falka, zárkózzatok fel! Szóljuk meg kicsit ezt a lebegő elődöt. Falka beszél! 22-es, 21-es és 9-es fedez! Ennél a sebességnél feltenézzünk az árokfalára! Aktiválom az időtüzért! Tomián, a picsába! Falka vezér! 20-as ledarálták! Vétel! Pozitív 22-es.
Időtűzér aktív. Indulunk. Repülni a rohadt életbe. Hihá! Erről van szó, kérem alássan. Mindenki megvan? Falka, felzárkózni és jelentést kérek. Kobalt király, a légtér a zónádban tiszta, mint a patyolat. Köszönöm, Falka vezér. Kobalt király a parancsnokságnak. 604, 112, 12. Pozícióban. Fél perc a kioldásig. Vexen, 604, 112, 12, Kobalt király. Granit Gróf sikeresen ledobta a szállítmányát. A 4. egyesülés. 3 darab bomba 664 000 enkit ölt meg azon a napon, és ezt majd 2 milliárd birodalmi polgár ünnepelte. De itt halt meg a fiam is, aki Kobalt király, a 4. bombát szállító gép pilótája volt, és aki valami elképzelhetetlen, a harci repülés történetében példátlan dolgot tett, megtagadta a parancsot. A híradások szerint a másodpilóta a helyszínen főbelőtte. Egy birodalmi apa valószínűleg összeroppant volna a hazaárulás hallatán, és elsüllyedt volna szégyenében. Én azonban csak egy kollaboráns apa vagyok. Egy másodrendű polgár, akihez egy birodalmi, legfeljebb gyászában hasonló. Én nem téptem meg a ruháimat, és nem kértem elnézést az ivadékomért. Én bosszút esküdtem.